Igazából nem csak a nagy mérkőzésekre vannak hagyományai, hanem körülbelül a 2000-es évek eleje óta járok már a Veszprém mérkőzésekre. A megnövekedett nagy érdeklődés miatt nehéz a jegyszerzés, de mindig bevállalom, és korán kelek, és ide jövök jegyet venni. Igazából saját magam én bérletes vagyok ide az arénába, a barátaimnak szoktam jegyet vásárolni, és igazából az ellenfél függő. Ha nagyon nagy csapattal játszunk, akkor nagyon korán ide kell jönni, ha kicsit közepesebb csapattal játszunk, akkor ha 7-8 óra magassága érkezik az ember, akkor előállhat. Viszont ha nagy csapat, Barcelona, Atletico Madrid érkezik, akkor már hajnali 6 órakor ide kell érkezni, és akkor is 8-10 már vannak az ember előtt. Úgy zajlik, hogy gyakorlatilag akik itt elő szoktak állni, az elmúlt években ugye megismerhettük egymást, mert gyakorlatilag ugye fanatikusokkal váltunk, és így 2-3 óra hossza szinte, ha még jó idő is van, akkor nagyon hamar eltelik, és így igazából ismerjük már szinte egymást itt, akik előállnak. Én igazából sima továbbjutást várok a León elleni mérkőzéstől, reméljük a tavalyi csorbát ki tudjuk köszörülni, és várhatjuk utána a komolyabb csapatot a kölni túrára. Going on, so you know that it's on. It's a beautiful life, so let's all get along. Turn up the beat and dance with me. Get on the floor where you're supposed to be. Paying the fee tonight we all free. Take this moment in time and just let it be. Let's make history last forever. Put your drinks in the air and enjoy the fiesta. Fiesta, forever, forever. Fiesta, la noche has only begun. Bella Vita, it's a beautiful life, so let it in your heart. La Bella Vita, it's a beautiful life, no matter who you are. Put your hands up.